Ez mi ez az állat? Ez csak valami szög lesz. Uram Jézus! De még mekkora fülakasztó. Vélelmem, hogy a kamera azért annyira nem fémes, de a izét kimutatta a másikra. Ott lesz gecó. Nem, ez valami... Úristen, mi ez? Nem ez volt. Mi lehet? Hát ez nem hiszem, hogy az, de... Kellett volna ilyen kis kézi ásó is. Félek, hogy ez ilyen komolyabb fegyverek kellene. Komolyabb fegyverek kellenek! Sohasd mélyeket, lazíts! Szerzünk komolyabb fegyvereket, igaz? Már megyünk ki szépen a csúsznikért. Lássuk az egész erdőt. Régi szovjet rakéta fejet megtaláljuk. Megint egy traktordarab. Adjuk a néninek. Jézus. De valami akasztó, nézd. Ja, ez csak a kapa. Milyen kalandjaink vannak az erdőben. Micsoda? Milyen kalandjaink vannak az erdőben. Na várjál, itt van valami. Figyeld már. Hát beszarok. Megvan? Megvan a másik is. Ez itt volt, az ott. Ott, ahol a botot lesz, ide is leszúrok egy botot. Hát jó sokat repült, propeller nélkül. Mennyi az? 20 méter? Deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Nincs annyi. 10. A kamera is itt lesz valahol, akkor remélem. Itt volt, az meg ott volt, és a kamera meg itt ide. Azt mutatja nekem. A látás adott az úr.
Tele vagyok pénzzel, csak azt jelenti. Na megint a kapa. Na jó, meguntam.